Dénes Tamás, varázsolnék. Varázsolnék szerelmet a szóból, Becsületest minden csalóból, Varázsolnék vágyat, féltést, Súlyos világban könnyű érzést, Szorongás helyett szabadságot, Altató nélküli szabad álmot, Haldoklónak végső kacagást, Ha kell, meg annyi hitetlen Tamást. Varázsolnék gombhoz kabátot, Hidegben meleget, fákra levelet, lásson az is, aki sose látott. Varázsolnék jobbat a jóból, varázspálcát minden karóból, tankcsapda helyére palotát, orvosság helyet hahotát, varázsolnék hajkoronát kopasz fejekre, apró pici csodát, ha kigyúl az este, tavaszi szerelmet, nyári izzadságot, téli magányra őszívű barátot, mindenkinek sok-sok üveggolyót. Csöpre a rosszat, óriásra a jót, halál helyett életet, békességes éveket, varázsolnék reményt, hitet, fiatal lányokká öreg néniket. Varázsolnék holnapot a mából, örök életet gonosz elmúlásból. Mosolyt a szádra, ha sírni kell, szerető társat ha nincs kivel, nincs hol is, nincs mit megélned. Mesélnék neked örök tündérmeséket. De eltüntetnék mindent, ami véget létrejött e végzetes kísérlet. Ahol pénzbe préselték az embert, mert a pénznek ellenállni nem mert. Szólítok minden ügyfelet kihallja. Az életre többé nincs kamat a bankba. Tudja meg végre mindenki a tétet. Váltsa be a létre szóló bankbetétet. Dénes Tamás én arról beszélek. Nem arról beszélek, hogy mikor megszülettél, kész volt halálos ítéleted. Hogy sejtjeidben hordod az elmúlt millió éveket, hogy az élet végtelennek látszó szabadsága, hogy záródhatod be egyetlen DNS spirálba. Nem arról beszélek, hogy a Földön legnagyobb kaland az élet. Hogy az ember lett az élet elleni merénylet, hogy az idő véget nem érő valóság, mégis elfogy, elillan, mint a jóság. Nem arról beszélek, hogy az űrhajó lassan régelavult batár, hogy nem találja fészkét sok ezernyi madár, hogy műholdon átnézhet szomszédod belébe, hogy mosatlanul bűzlik használt véredénye. Nem arról beszélek, hisz ez űrzavarban úgy se hallja senki, hogy elfáradtam, jó volna megpihenni. Én nem arról beszélek, hogy milyen rend lehet az, amit pénzen teremtenek. Hogy miről szólhat a vágyunk, ha egyre csak koporsót csinálunk. Hogy füstöl a vulkán, nem tör fel a láva, mert szégyel megkövülni, amit itt találna. Már nem arról beszélek, hogy nem bírja megszülni gyermekét az anya hogy tisztéről a fájások előtt önként lemondana, mint meg annyi szónak ügyvéd önjelölt népvezér, aki saját megbízásából a nép nevében beszél. Én arról beszélek, kicsit figyeljetek, hogy miért nem virít a virág, ha mag van, hogy megfogant a nyár a tavaszban, hogy merre jártok ókedvű lágy dallamok, kiknek bölcsőjében még ember ringhatott. Hogy ki tud még itt szólni, beszélni, vágyni, emberi hangra emberként vigyázni? Én arról beszélek, értitek? Én arról beszélek, de nincs kinek. Bomba ötlet volt. A nép is ünnepelte. Már a feledés sok-sok évet telt el, most nézd csak őt! A reklámok ideája, aki gyerekkorától a fitness stúdiókat járja, aki reklám szlogánra fogyasztja le testét, aki reklám szerelemmel tölti el az estét. Aki márkás mosóport tesz márkás mosógépbe, aki márkás televízióján csak reklámot nézne, akinek csillagos estén, vacsora táján, márkás intim betét száll le dupla szárnyán, akinek kitárva reklámokra nyíló ablaka, aki a reklámemberről azt hiszi, hogy önmaga. Ó, én beszéltem. Írtam. Szóltam. Szavakat véstem a porba. Szónokoltam.